Felső és alsó szerszám programozása. A főmenübe kell kilépnünk, programozás üzemmódba tudjuk csak megtenni. Az almenük közül szerszámokat választjuk. Első körben a felső szerszám programozását megnézzük. Ha belépünk, a meglévőknek a listája már látható. Ez numerikus nézetben, illetve grafikus nézetben is lehetséges. Ezeket akár módosítani vagy törölni tudjuk. Itt betölteni a rendszerbe, hogy ezt a szerszámot fogom használni, nincs lehetőség. Csak új programot írni, törölni vagy módosítani meglévőt. Új programra kattintok a jobb alsó sarokban, és lehet kezdeni. A sorszámát automatikusan számolja a szoftver, de van lehetőség megváltoztatni. Tehát 4-esre. Én ezt most nem szeretném megváltoztatni. A következő mezőbe, ha kattintok, tetszőleges nevet adunk neki, ami alapján meg fogjuk ismerni később, hogy erről a típusú szerszámról lesz szó. Következő mező szerszám típusa. Ha ide belekattintok, lehet levegőbehajlító, nagy rádiuszú és lapító szerszám, vagy préselő szerszám. A nagy rádiuszúnak rögtön látszik is egy alapkontúrja, illetve a lapító szerszámnak is. Mi most a levegőbe hajlító felső szerszámot fogjuk programozni. A magassága a szerszámnak írja is, egy H betűvel jelöli, tehát ez a teljes magassága a szerszámnak. Ez annyit jelent, nekünk a szerszám hegyétől az ütköztetett magasságig kell megadni a magasságot, tehát a szerszám befogatását, ezt a kiképzést rajzolnunk sem kell majd a következő oldalon, és ezt a magasságot sem kell megadni, csak az ütköztetett magasságot. Ez nekünk 67,6 mm. A szerszám szélessége, az a szerszám két legtávolabb eső pontjának a szélessége, W-vel jelöli, itt mutatja is, ha ide kattintok, ez 26 mm a legszélesebb pontja a szerszámomnak, tehát mondhatnánk, hogy a mélysége. A szerszám szöge, ezeket az adatokat mind a gyártótól kapott adatok alapján kell bevinnünk, és megváltoztatni a későbbiekben nem ajánlott. A szerszámnak a szöge 75 fokos, a késhegyének a rádiusza 0,8 mm-es. Az eltolás mező annyit jelent, hogy a felső szerszámunknak a hegye, amikor felszereltük a befogóba, bentebb esik-e a központtól, avagy kintebb esik a központtól. Ezt a szerszámról már tudjuk is, hogy milyen szerszámunk van, illetve a gyártó ezt az adatot megadja, ha eltolt szerszámról van szó. Általában központosak a szerszámok, ha központos, akkor nullát írok, illetve ha nem központos, akkor értelemszerűen, ha a gép belseje felé tart a szerszámhegye, akkor mínuszértéket, például mínusz 10 mm-t, 5 mm-t, amennyi ennek az eltolása. Nekünk ez nulla. Illetve a szerszám terhelhetőségét megadjuk, ez 100 tonna per méter, ami annyit jelent, hogy egy 3 méteres gépnél ennek a szerszámnak a terhelhetősége, ha teljes hozban ki van rakva, az 300 tonna. Bal alsó sarokban rajz ikonra tovább lépve megjeleníti nekünk az elképzelt kontúrt, illetve már a meglévő bezárt 75 fokos szöget megadta. A szerszámot mérhetjük tolómérővel is, illetve a gyártótól kapott szerszámnak a profil méreteit meg kell, hogy adjuk.
Ha ilyen rádiuszos szerszámról van szó, tehát erről a nagy rádiuszról, akkor ebben az állapotában kell, hogy megrajzoljuk, nem helyes fordítva. Elkezdjük beírni a megmért vagy leolvasott méreteket, amit a gyártó megadott nekünk, erre az oldalra haladva tovább. Ezen a szerszámon van egy lépcsőnk, ez 1 mm-es, íve nincs ennek a vonalnak, tehát duplán az Enterre kattintva az 0 marad. A részleteket megjelenítve a szögre kattintok, egy piros pöttyel kijelöli, ha még egyszer oda kattintok, felajánlja, hogy ezt a szöget megváltoztassam, ez 90 fok, megfelelő nézetre kattintva újra tudok nagyítani. A vonal végére kattintva, piros pöttyel kijelölve, attól a ponttól egy máshova eső pontot, ha kattintok, akkor kihúzza a vonalat. Nekünk ez a vonal 24 mm hosszú, Enterrel duplán elfogadom, illetve ennek a bezárt szöge, ez a vonal és ez a vonal párhuzamos. Duplán kattintok, mínusz értéket adott meg, tehát én is mínusz 90-re írom. Megfelelő nézet, és ha ennek a vonalnak a hossza már megfelelő, kijelölöm a végét, hogy ott legyen a piros pötty, és nekem most az előzőleg beírt magasságig kell, hogy elmenjek, ez nem megfelelő nekem, tehát kitörlöm a vonalat. A piros pötty, a vonal annak a végén van, rajz vége ikonnal az általam beírt magasságig generáljuk a vonalat. A következő lépésünk a szerszám másik oldalán, megadjuk a rádiuszt a szerszámon, ez a vonal nekünk függőleges kell, hogy legyen, oda kattintok, 142 fokos, látszik is, hogy teljesen függőleges, ennek a hossza 36 mm, és itt már szükségem van ívre, egy darab 7-est beírok ennél a szerszámnál, és Enterrel elfogadom. Az ívnek a legtávolabb eső pontja körülbelül a szerszám központjánál kell, hogy legyen, tehát a hegyével egybeeső vonalon kell, hogy legyen. Még egyet ide kattintok, a hossza az megfelel, Enterrel elfogadom, 6-osra átírom, ez így már megfelelő ennél a szerszámnál. Az ívnek a másik végére kattintok, megfelelő nézetre kattintok. A rajz vége ikonra kattintva be fogja zárni az egész kontúrt, és beszürkül az egész szerszámon. Ekkor, amikor beszürkül a szerszám, akkor van lehetőségem menteni, rá is kattintok, yes-szel elfogadom, ki is írta, hogy tárolva. A mentés gomb használatához szükség van a lakaton a 2-es kulcsálásra, tehát az nélkül nem lesz aktív a mentés gombom. Ezzel készen vagyunk a felső szerszám programozásával. Az alsó szerszám programozásához a főmenüben szerszám almenü alatt a matricára kattintunk, rögtön a meglévő alsó szerszámokat megjeleníti, ez a szám szerinti nézet és egy grafikus nézet. Lépcsősen van megrajzolva, ez nagyon fontos lesz minden szerszámnál, alapesetben a szerszámok egy tálcában vannak benne, a lépcső, ami meg van rajzolva, ez a tálcának a profilja van megrajzolva az alsó szerszámhoz.
Én visszajövök ide a numerikus nézetre, újra rákattintok, a számot azt automatikusan számolja. Tetszőleges nevet adunk neki, szintén, amiről később tudni fogjuk, hogy ez a szerszámtípus az. A típusát megadhatjuk V-típusú vagy U-típusú. Az U-típusút mutatja is grafikusan, hogy egy körülbelül így fog kinézni, a V-típusú pedig körülbelül itt a nyitás típusa számít nekünk. A szerszám magassága, mindegyik méret fontos, de ennél talán a legfontosabb, hogy a szerszám magasságához, ha én így megrajzolom a szerszámot, ez 60x60-as teljesen körbe a szerszám, tehát a magassága is 60, mivel a tálca, amiről az előbb beszéltünk, fönt van a gép asztalán, tudnunk kell a belméretét, ami a gyári tálcának 20 mm, tehát hozzá kell, hogy adjam a szerszám magasságához, ez a H értékhez a 20 mm, tehát 60 plusz 20, ide kattintok az üres vonalra, 80 mm a magassága. A szerszám szélessége nem változik, tehát ott a valós szélességet írjuk be neki, ez 60 mm. A nyitásnak a bezárt szöge ugyancsak, mint a fölsőnél, a gyártótól kapott adatok alapján töltjük ki. Ennek a szerszámnak 85 fokos a bezárt szöge a nyitásnak. Maga a nyitás, tehát az óval jelölt érték legyen például 22 mm, a két vállon lévő rádiusz, tehát az R-rel jelölt érték például 2 mm, a terhelhetősége a szerszámnak 100 tonna per méter, itt lentebb kell, hogy hajtsak egyet. Van egy biztonsági méret és egy tiltott méret. A tiltott mellett írja is, hogy a P értéket kell néznünk a grafikus megjelenítésen, ez a szélességének, tehát a W-nek a fele. A P az azt jelenti, hogy 60/2, 30 mm. A biztonsági távolság pedig mindig a nyitásnak a fele kell, hogy legyen. A nyitásunk 22, annak a fele 11 mm. Ha minden adatot kitöltöttünk, bal alsó sarokban rajzikonra kattintva egy elképzelt kontúr és a nyitásnak a valós kontúrjait már generálta a szoftver. A teteje megfelelő nekünk, a lépcsőket vonal végére kattintva és utána egy pontban megadom a méreteket, részletek ikonnal megjelenítem a szögeket, itt nem 93 fok kell, hogy kitöröljem ezt a vonalat. Töröl line ikonra kapcsolok, 93 fokhoz kijelölve piros pötty jelenik meg, még egyszer oda kattintva tudom változtatni a szöget, 90 fok, ez megfelelő. Ennek a magassága 60 mm, duplán kattintva. Ennek a magassága szintén 60 mm, mert szimmetrikus a szerszámunk. A lépcsőt a két vízszintes szárát megrajzolom. Ez 15 mm, duplán kattintva az Enterre elfogadom. Szintén 15 mm a másik oldala. A szögeket, mivel mindenütt 90 fok van, ha mínusz érték van, mínusz 90-et írok, Enterrel elfogadom. Szintén mínuszba írja, mínusz 90 fokot beírok. És a kontúr bezárásához vonal végére kattintva, pöttyel kijelölte, rajzvége ikonra kattintok, másik oldalon ugyanígy, oda kattintva a vonal végére, rajzvége ikonra kattintok,
megfelelő nézetbe ellenőrizzük a rajzot. Ha beszürkül, az azt jelenti, hogy a kontúrom zárt, és el lehet menteni a szerszámot. Elmentjük, yes-re rákattintok. A mentéshez mindig szükséges a lakat állása, hogy 2-esbe legyen. A menüben, a matricáknál leellenőrzöm, 5-ös sorszámmal Vendó néven generáltunk egy szerszámot, grafikusan is meg lehet nézni, illetve ugyanezt a szerszámnak az adatait megváltoztatni, vagy törölni szeretném.